Emberek! Oké, a WC merre találom? Na figyeljetek már is múlt. Azt kell mondani, hogy én vagyok a statisztáló. Nem is tudom, mit jelent ez a szó, de én vagyok. Oké? Szóval én parancsolgatok, én mosok fel, vagyis a ti. Söprögetni fogtok, oké? Nekem nagyon bejössz. Hát nekem is. Nagyon szexi vagy, de nekem mindegy. Szóval, holnapra takarítást kérek. Oké, akkor kérem a holnapi takarítás címét. Hol van a manikőr? Azt akarom, hogy nélküle nem tudok elaludni! Jaj, nekem! Sziszi, én erről nem is tudtam! Hát ezt hogy nem merted elmondani? Na, én erről nem tudok. Most mi legyen? Nem tudom, én néger vagyok, a négerek nem tudnak ilyen okosan gondolkozni. Jaj, ti tudtok? Hát én biztos tudok, mert szivárványban vagyok öltözve. A szivárvány az okosságot jelképezi. Vagy nem? Nem. Jaj, de tök mindegy, na, add a kezed. Jó, hát, hogyatok a poncsos világ? Mindketten le vagytok bűnözve. Nem vagyok egyetekben szerelmes. A kisfiúban. Biztosan. Nekem nagyon úgy néz, mint a buzi lennél. Nekem nagyon. És szétverem a pofádokkal a kisfiúmat. Én vagyok kinyitugva. Bizony, mert emellek. És a szemújod is ki fog esni. Mónika, figyelj már rám!